Vedd a füzetet. A majoránkény az vizek élővilágának egyik legkisebb szervezetéről fogunk beszélni, ez pedig az egysejtőek. És azon belül is a zöld szemes, ostoros és a papucsállatka. Tessék venni egy cílet. Tehát mind a két élő szervezet nagyon szépen egysejtűnek nevezünk. Ez az egysejtűekre tartozik, tessék felírni. Egy zöld színanyag. Mert ez egy roppant érdekes kis élőlény kérészében, ha fény élő, hiszen ha fény van, akkor önmagának állítja elő, ugye, hol tanultunk mi zöld szintes tecskékről? Úgy, tehát ugye végül is ugye olyan által, ami növénynek a dolgát, és itt van kérdezésben a sejtmag, tessék megnézni, tehát a sejtmag, tehát ezért ugye egy sejtű, mert ez egy sejt kérőszék. Tehát egy sejt, és kérjük szépen, ami a sejtmag, a emésztőröcske és a sejtplazma, ezen a hártyás részen belül található. És kérjük szépen, itt lenne az a feladat, amit meg kellene oldani a kis csapatnak, mégpedig 6 csoportban. Mondom, nagyon bízok benne, hogy megteszedek érteni, miről van szó. Minden csoport fog kapni legalább 4 lapot, és 5 egészet. És ezen kellene kérni, magyarul szeretnénk egy filmet készíteni, tetszenek át, hogy a stáb teljes készenlétben van. Filmet kellene készíteni a papucsállakkal osztódásáról is. Na, valakinek már leesett. Na, kérjük szépen. Hogy lehetne akkor, annyi segítség, hogy lehetne ezt a filmet megcsinálni? Mi dolgozunk és jósban Nem. Rolandka már megint a kérdezében adok minden csoportnak egy ilyen asztilgyúrmát. Fordászunk kell? Tessék? Na? Ezt kell ezek a vigyók, ezt a papucsállatkát. Úgy van kérdezében. Magyarul, állj. Tehát erre leszek kíváncsi, hogy az egyes csoportok ezt hogyan tudják készíteni. Teljesen természetes, ott van a könyv segítségnek. Ugye, hogyha visszahajtod, szép színes, széles vászló képe van a 131. oldalon magának a papucsállatkának. Tehát ezt fel lehet használni, és ugye azért hoztam ezt egy gyurmát, hogy ennek a segítségével ezt el tudják készíteni. Egy nagyon lényeges dolog, hogy tessék megnézni a papucsálkának a részét, ezt most nagyon gyorsan levajzolja mindenki a fizetbe is. Az álmom meg nem. Kiben játszanak? Ki a legjobb? Azt Mi vagyunk a 2-es csoport, és mi elkészítettük a papucsállatka fejlődését és a szaporodását.
Itt a papucsállatka fejlődésnek indul. Itt már kifejlődött a sejtplazma. Elindult a kettéosztódás folyamata. Itt már majdnem kettéosztódott a papucsállatka. És itt az egy sejtplazmából 2 lett, és megtalálható benne a csillók veszik körül, és a halifetékok tápláléka. Jó. Ez volt a 2 csoport. 3-as csoport. Jó. 3-as csoport. Lehet. Ez itt a 3-as csoport, és mi gyurmában megcsináltuk a papucsállatka kettéosztodását. Ez itt az első folyamat, mikor még itt a sejtmag, mikor még nem történt semmi. Ez a második folyamat, itt a sejtmag. Itt már kezd felkészülni az osztódásra. Itt a sejtmag, ő már megnagyobbodott és kezdődik a osztódás. Itt már majdnem kettéosztódott, és kezdenek duplázódni a szervei. Ez a legutolsó folyamat, itt már dupla van a sejtmagból, és a sejtplazma, és mindenből 2 van. Ez a 4-es csoport, és előző órán azt a feladatot kaptuk, hogy készítsük el a papucsállatka kettéosztódásának a folyamatait. Az első képen azt láthatjuk, amikor még nem kezdődött kettéosztódni a papucsállatka. A második képen már a sejtmag megnőtt, és megnyúlt a papucsállatka is, de még nem kezd kettéosztódni. Itt már nagyobbra nyúlt meg a sejtmag, és elkezdett kettéosztódni. Ezen a képen már majdnem kettéosztódott a papucsállatka, de még egy kicsit kapcsolódik egymáshoz. Itt már kettéosztódott a papucsállatka, és 2 sejtmag látható, és Ötös csoport. Mi a papucsállatkának az osztódását ábrázoltunk gyurmán. Itt a papucsállatka első folyamatában, amikor még a mag egyben van. Itt a sejtszájhoz sodort táplálék a sejtplazmába jut, és körülötte emésztőröcske jön létre. Itt ma a papucsállatka elkezdett osztódni. Itt a papucsállatkának az osztódásának a legfőbb folyamatát látjuk, amikor már majdnem kettéosztódott, itt pedig már a kettéosztódott részt láthatjuk, itt van a 2 sejtmag, amelyek már szétváltak. Oké. Mi a papucsállatka osztódását fogjuk bemutatni. Ez még az az állapot, amikor nem kezdett el osztódni. Itt megtalálható az emésztőméregecske, a sejtszáj, a sejtplazma, a csillók és a sejtmagok. És még most jönnek a többiek, akik bemutatják az osztódását. Itt a papucsállatka elkezdett kezdeni. Itt a papucsállatka már majdnem teljesen kettéosztódott. itt a papucsállatka teljesen kettéosztódott, 2 sejtmag található. Hadd haladjon. Mi úgy csináltuk ezeket a papucsállatkákat, hogy varázsló segítségével megfelelő formára vágtuk az egyes gyurmákat, és Zsórinak volt a feladata, hogy a részleteket, a belső szerveket megcsinálja a fekete gyurmából. Ezeket ráraktuk, majd a szélét egy
vágó eszköz segítségével csiklasra vágások, hogy a csillók is jól láthatóak legyenek, és megfelelő sorrendben helyeztük őket a lapon. A mi munkában mindenki kivette a részét, egy kicsit nagyra sikerült, de mindenre odafigyeltünk. A munkát sajnos nem tudtuk befejezni, mert lassan dolgoztunk és nem akartuk elkapkodni. Az első képen a papucs állatka teljesen kifejlett alakjában látható, a második képen már látható a szaporodás kezdete, a harmadik képen már a papucs állatkát nagyon kevés választja el a kettéosztódástól. A negyedik képet nem tudtuk befejezni, de itt már lehet látni a kettéosztódást, azért a többi része csak mikroszkóppal látható. Készítette Farkas Dávid, Nagy Patrik és a Mákó Barbaroló. A gyurmát olyan alakúra csináltuk, amilyen szakaszba lépett az osztódása. Kölzővel megcsináltuk a csillókat, és kisebb gyurmadarabokkal megcsináltuk a sejtmagokat és a sejtszájat. És ezzel meg lehetett nézni, hogy hogyan osztódik. És miközben osztódik, hosszabb és vékonyabb lesz, majd végül ketté válik. Az első képet Sándor Bianca készítette, a másodikat Csongordi Lilla, a harmadikat Nagy Enikő, a negyediket pedig Böcsedi Bernadett. Kék, zöld és barna színeket használtunk. Először a kék színből körbe formáltuk az alakot a tankönyv alapján, utána a roklimceruzával belerajzoltuk a mintákat. Utána a barna színből tettük a mintákba, utána pedig még kis zöld színeket tettünk bele. A tankönyv formája szerint csináltuk, innen kezdődik lefele, elsőnek még kicsi és úgy fejlődik, a vége pedig már ketté osztódik. És akkor ti megfogjátok, hogy könnyű lesz a mutatni. Na, nálunk munkamegosztás folyt, mindenkinek megvolt, hogy ki mit csinál, mivel négyen voltunk, csak most nincs itt Patrik, ezért mindenkinek megvolt, hogy ki mit csinál, és mivel 5 része van ennek a papucsállatkának, az osztódástól az osztódásig, ezért egyetlen egyet úgy egyeztünk meg, hogy abba az utolsóban mindenki beletesz egy kicsit, aztán, hogy hitelesebbé tegyük, csillókat is tettünk hozzá, ami segíti a mozgásban. Aztán itt hátulról kicsit meghosszabbítottuk, mert ez úgymond, ez kormányozás segíti, hogy mozogjon. Aztán elkészültünk ezzel az időn belül, és hogy ne üljünk tétlen, még beletett az egyik kollégám, Balázs, egy olyan gondolatot, hogy gyurmázzuk ki, hogy papucsállatka, és azt így lehet látni. Hát utána még felírtuk ide a nevünket, és hát úgy nagyjából ennyi. Meg hát beletettük nagyjából a szerveket, hogy azért látszódjon, és hát elég sokat bibelüttünk a csillókkal, nagyjából ennyi. Kettéosztódással szaporodik, és különböző szervei is vannak. Itt látható például a szájszerve, akkor ez a sejtmagja, és ez pedig a sejtplazmája. Aha, mehet. Az első képen azt láthatjuk, hogy a papucsállatka
A második és harmadik képen látható, hogy a papucsállatka megnőtt. A negyedik képen a sejt már majdnem kettéosztódott. Az utolsó képen a kettéosztódás megtörtént. Ezek elkészítéséhez színes gyurmát használtunk. Mindenki elsőnek kilapította, és utána a csillagokat ráhelyeztük. A sejtmagot később ráraktuk.